Csobánc vára a Tapolcai-medence egyik legjellegzetesebb tanúhegyén magasodik, vulkanikus eredetű bazaltkúp tetején. A 13. század elején már állhatott egy kisebb erődítmény a területen, mely a Rátót nemzetség birtokában volt. Azonban a vár igazán jelentős fejlődését és stratégiai fontosságát a 14. században érte el, amikor a Gyulafy család kezébe került. Ők voltak azok, akik komolyabb erődítési munkálatokat végeztek, és a várat kényelmesebb, jobban védhető lakhellyé alakították. 1566 a magyar történelem egyik legsorsdöntőbb éve volt. Első Szulejmán szultán utolsó nagy hadjáratra indult Magyarország ellen, melynek fő célja Bécs elfoglalása volt. Azonban a hadjárat során Szigetvár, Zrínyi Miklós hősies védelme alatt útját állta a hatalmas török seregnek. Szigetvár eleste hatalmas veszteség volt, de a török sereget annyira meggyengítette és lelassította, hogy a tél közeledtével már nem indultak Bécs ellen. Azonban Szigetvár bevétele után a török hadsereg egyes portyázó csapatai vagy kisebb hadtestei továbbindultak a Balatonfelvidék irányába, mely ekkoriban a végvárrendszer déli peremét jelentette. Csobánc stratégiai elhelyezkedése miatt különösen fontos volt. A vár uralta a környező utakat, a Tapolcai-medencét, és a Balaton déli partjának nagy részét is szemmel tudták tartani innen. Egy esetleges török megerősítés Csobáncon komoly fenyegetést jelentett volna a Dunántúlra. Ekkoriban Csobánc vára Gyulafy László, a neves hadvezér birtokában volt. Gyulafy László a kor egyik legkiválóbb kapitánya volt, akinek hírnevét már korábbi török elleni küzdelmekben szerzett tapasztalata alapozta meg. Tudta, hogy a vár kicsiny helyőrsége nem veheti fel a harcot egy nagyobb, reguláris török sereg ellen nyílt terepen, ezért a vár falai mögé húzódva készült a védekezésre. A török sereg portyázói vagy egy kisebb hadtest valóban megjelent Csobánc alatt. Bár az ostrom részleteiről nem maradtak fenn pontos, korabeli krónikás feljegyzések, a történelmi hagyomány és a későbbi források alapján rekonstruálható a helyzet. A törökök valószínűleg megpróbálták felmérni a vár erejét, és talán egy gyors rohammal vagy meglepetésszerű támadással akarták bevenni. Gyulafy László és a vár mintegy 50-100 főre tehető, de annál elszántabb vitézsége azonban hősiesen ellenállt. A várfalak vastagsága, a meredek lejtők és a nehéz megközelíthetőség mind a védőket segítette. Valószínűleg a vár ágyúi és muskétái is súlyos veszteségeket okoztak a támadóknak, akik nem tudtak gyűrűt vonni a vár köré, és elhúzódó ostromra sem volt idejük, tekintve a Szigetvárnál töltött hosszú időt és a közeledő telet. Gyulafy László és Csobánc védőinek győzelme rendkívül fontos volt. Jelentősen hozzájárult ahhoz, hogy a Balatonfelvidék ezen része megmenekült a közvetlen török uralom alá kerüléstől. Ez a kis győzelem megerősítette a magyarok ellenállását, és bizonyította, hogy a kisebb, de jól védett várak képesek feltartóztatni a nagyobb török erőket is. Csobánc vára, mint egy szigony a török tengerben, a következő évtizedekben is kulcsszerepet játszott a végvárrendszerben, soha nem sikerült elfoglalnia a törököknek. Védelme az 1566-os eseményekkel beírta magát a magyar hadtörténetbe, mint a kisvárak hősi ellenállásának egyik példája. 1707 tavaszán a Rákóczi-szabadságharc idején Csobánc vára a kurucok egyik fontos erőssége volt. A várat ekkoriban egy kisebb kuruc helyőrség védte, a parancsnoka Balogh Ádám volt. A labancok, azaz a császári csapatok, szerették volna elfoglalni Csobáncot, hogy ezzel gyengítsék a kurucok pozícióit a Dunántúlon. A vár ostromára egy nagyobb labanc sereget küldtek, melynek vezetője Rabatta Károly generális volt. A labancok ágyúkkal kezdték lőni a várat, és megpróbálták betörni a falakat, de a kurucok hősiesen ellenálltak. A várvédők nem csak a falakról lőtték vissza az ellenséget, hanem kitöréseket is hajtottak végre, hogy megzavarják az ostromlókat. Balogh Ádám, a várkapitány, ravasz csellel próbálta megtéveszteni a labancokat. Azt az álhírt terjesztette, hogy nagy felmentősereg közeledik, és nem sokára bekerítik az ostromlókat. A labancok egy idő után belefáradtak az eredménytelen ostromba, és tartva a feltételezett felmentőseregtől, inkább elvonultak Csobánc alól. Így a vár megmenekült, és továbbra is a kurucok kezén maradt.
Csobánc védelme 1707-ben fontos morális győzelem volt a kurucok számára, és megmutatta a várvédők bátorságát és leleményességét. Rábukkantak egy okiratra Horváth Zsigmond cecei földbirtokosnál, aki családi levéltárában egy eredeti okiratot őrzött a várvédő kurucokról. Ez az okirat gróf Bercsényi Miklós kuruc főgenerális adománylevele volt, amelyben a védőket irányító Szász Márton kapitányt, valamint társát, Dóczy Péter uradalmi tisztartót megjutalmazza. A cecei földbirtokos az okmányt nagylelkűen átengedte Táj Kálmánnak, így az olvasók hamarosan értesültek a benne szereplő nevekről. Részlet az adománylevélből. Én, székesi gróf Bercsény Miklós, Nemes-Ung vármegyének főispánja, felséges erdélyi és magyarországi vezérlő fejedelem felsővadászi Rákóczi Ferenc kegyelmes urunk és az magyar hazaszabadságáért összveszövetkezett Nemes Magyarország minden hadainak főgenerálissa. Adom tudtára mindeneknek, az kiknek illik. Hogy, tekintve nemzetes és vitézlő Szász Márton csobáncvári kommendánskapitánynak, és Dóczy Péter azon dominiumbéli tisztartónak ő kegyelmek érdemes hazafiúságára, melytül viseltetve, ez elmúlt téli időkben, félre tévén Aszhelynek és benlevő praeszidiumnak gyengébb voltát, mindazáltal Rabutinnak kevélkedő ereit nem csak bátran az várban bevárták. De az várat hazánknak nem kevés hasznáras azon környéknek jeles megvigasztalódására s emolumentumára, az ellenségnek megszígyenítésével. Alóla való káros elszállásáig s egész végig felül titulált felséges fejedelem és hazánk hűvségében. Dicséretesen meg is tartották. Mely hazánkhoz megmutatott igaz hűvségek és maguk dicséretesen viselések jutalmazására, az felséges fejedelem ratifikációjáig, azon várhoz közül lévő fejír malom névomalom, az Badacsony hegyen lévő tarkabarátok szüleivel fiskális jussal adatott és assignáltatott kezekhez őkegyelmeknek, melyről ezen írásommal s pecsétemmel erősítetett levelemet is kiadtam. Miként az okirat is utal rá, Szász és Dóczy hősiesen megvédték Csobáncvárát Rabutin de Busi császári tábornagy csapataival szemben. Rabutinnak nagyon rossz híre volt. 1707 elején kíméletlenül pusztította a Dunántúlt. Felégette a falvakat, kirabolta a kastélyokat, s amerre elvonult, halottak és kifosztott, éhező emberek maradtak utána. A Csobánc ellen induló seregrészt Kreusz tábornok vezette. Kreusznak február vége felé Tapolca felé haladva, Csobánc alatt kellett elvonulnia. A meredek magaslaton álló várról az a hír járta, hogy több gazdag nemes menekült oda, akik kincseiket is magukkal vitték. Ez jó lehetőséget kínált Rabutinnak, hogy táborában önként jelentkezőket toborozzon a vár megvételéhez. A labancok szeme előtt az elrabolható kincs képe lebegett, ezért jelentkezőkben nem volt hiány. Ez az ostrom soha nem emelkedett Szigetvár vagy Egervár hadi eseményeinek rangjára, aminek egyik fő oka, hogy Csobánc meglehetősen kicsi, stratégiai szempontból jelentéktelen vár volt. A másik fő oké, a szemben állók alacsony létszáma. Az arányok persze itt is feltűnően eltolódtak az ostromlók javára, hiszen a várat csupán 60 ember. 30 puskás hajdú és ugyanannyi környékbeli fegyveres nemes védte. Rabutin körülbelül 1500 fős haderejével szemben. A védőknek a puskákon kívül mindössze 2 tarackjuk, egy seregbontó ágyújuk és 2 mázsa lőporuk volt. A császáriak 3 rohamoszlopban támadtak. Amint felértek a vár körüli fennsíkra, a védők számára is láthatóvá váltak. A falakról sűrű puskalövések és a seregbontó tüze ritkította az ellenség sorait, de a németek nem torpantak meg. A várban tartózkodó asszonyok segítettek a puskák újratöltésében, vizet és szurkot forraltak. A kincsekre éhes támadókostromlétrákat támasztottak a falaknak, Kreusz tábornok pedig petárdával belövette a vár tölgyfa kapuját. Ezután kivont karddal hajtotta embereit a falakra és a kapuhoz. A várbeliek hősiesen küzdöttek a sokszoros túlerő ellen. 30 hajdú a kapunál, a nemesek és asszonyaik a falakon. Utóbbiak nem csak lövésekkel, hanem kövekkel, gerendákkal, forró vízzel és szurokkal védekeztek. Kreusz dühösen nézte, hogy emberei egyre fogynak, és nem boldogulnak az elszánt magyarokkal szemben. A hiába való ostrom annyira feldühítette, hogy egészen a falak alá ment, és onnan kiáltozott a védőknek. Azzal fenyegette őket, hogy a vár bevétele után mindnyájukat karóba húzatja, vagy elevenen megsütteti. A védők felfigyeltek a hangoskodó tábornokra, és lövéseket adtak le rá. Az egyik lövedék homlokon találta Kreuzot, aki nyomban meghalt. A védőknek már alig volt lőporuk,
de a falakról lezúdított forró szurok, a kövek és a gerendák is sok áldozatot szedtek. Csupán egy labanc jutott fel a várfokára, a bátor asszonyok azonban őt is a mélybe taszították. A tábornok halálának híre zavart keltett a németek között, a védőket viszont fellelkesítette. A kapunál harcoló hajdúk keményen vagdalkozva kiszorították az ellenséget, amely hanyatt homlok menekült a hegyről. Egy csobánci időshős asszony aprólékosan beszámolt a történtekről, így első kézből szerezhetünk információkat. Ez szerint a kurucok sziklákat, malomköveket és kövekkel megrakott szekereket taszítottak a meredek hegyoldalra, és ezekkel több menekülő halálát okozták. A védők mindössze 60-an, és a hozzájuk csatlakozó nők. Megsemmisítették Kreusz hadának csaknem egy harmadát. Elesett a tábornok, 52 tiszt és 340 katona. Más feljegyzésekben ezt írják. Rabutin nagy veszteséget szenvedvén, Csobánc alól szégyennel és gyalázattal terhelten menekül vala el, a remélt kincsek helyett, melyeket a kurucok oda bétakarítának, s melyeknek vágyától ösztönöztetve, leginkább nekimenének az ostromnak. S a gyalázatot még az növelé, hogy inkább nők ereje által veretett vala vissza. A kurucok ezután megtámadták Rabutin tapolcai főhadiszállását. A tábornagy csapataival Sümeg felé húzódott, de a rajtaütések miatt elveszítette 200 katonáját. Bottyán János tábornok 1707. március 1-én ezt írta Esterházy Antal kuruc tábornagynak pápáról. Az erdéli német armáda Tapolca és Sümeg között szállott meg, Csobáncvára alól. Gyalázatos elmenése után a sportáim éjjel-nappal körülötte egymást érik, és inkább mindenkor szerencsésen járnak, az németet húzzák, fogyasztják és mortifikálják, mert már is annyira jutott azon német, hogy szüntelen rajta csiripel az had. Csak egy hajtásnyira sem mehet az armadától, hogy el ne kapnák vagy ölnék az mieink. Telekessy Török István ezredes pár nappal később ugyancsak pápáról, Bottyán főhadiszállásáról jelentette Esterházynak. Csobáncvárában futott egy néhány ember oly serényen és vitézül viselte magát, hogy 400-at az ellenségből, porok elfogyván, kövekkel öltenek meg, kiknek számok között 50 tisztviselők valának. A rákóczi szabadságharcnak ez az apró, de a résztvevők számára létfontosságú összecsapása túlnőtt saját jelentőségén, hiszen új erőt öntött a vesztes csaták miatt csüggedő kurucokba, és sokakkal elhitette, hogy a túlerőben lévő császári haderő legyőzhető. A rákóczi szabadságharcnak ez az apró, de a résztvevők számára létfontosságú összecsapása túlnőtt saját jelentőségén, hiszen új erőt öntött a vesztes csaták miatt csüggedő kurucokba, és sokakkal elhitette, hogy a túlerőben lévő császári haderő legyőzhető. A szabadságharc leverése után Csobáncvárát felrobbantották a császáriak, de nem tudták eltörölni a hősök emlékét. Ezek a vitézek és a csobánci asszonyok nem csak a szigeti és az egri védők nagyszerű helytállását, hanem ezen belül az egri nők rendkívüli bátorságát, áldozatkészségét is felidézték. A csobánci hősök megérdemlik az utókor örök háláját és tiszteletét.